közepetesen emeljük meg a kalapunkat a Mezeivél szurkolói előtt, hát jöjjön a valódi kalaplengetés, többek között önnek, aki ott volt a válogatott mindhárom mérkőzésén. Hogy lehet ennyire megszeretni ezt a sportágat, hogy mindenhova elkísérik a kedvenceket? A helyi csapatunk, tehát a Mezeivél, nem egy nagyvárosról van szó. A sportágunk kézilabda, nagypályás foci, és megkedveltük ezt a futszát is. Innestől kezdve nem tudunk kihagyni egy meccset sem, mert tetszik, gyors, robbanékony és dinamikus játékot játszanak a gyerekek. Közönség szórakoztató, nagyon sokan kilátogatnak a hazai mérkőzésekre. Mi nagyon örülünk, hogy eljönnek, és nagyon sokat jelent nekünk az, hogy ők itt vannak, mert egyel többen vagyunk így. 3 pontot ajándékoztok nekik ma? Nem szeretnék semmiképp az ellenfélnek 3 pontot ajándékozni, a szurkolóinak igen. Ilyenkor, amikor már szinte minden mindegy, hogy motiválja a játékosait? Nagyon nehéz, főleg így, hogy ilyen kevesen vagyunk. Gyakorlatilag a motiváció mindenkinek a saját önbecsülése, mert hát végül is, ha valaki szereti ezt a játékot, és szereti a másikat, akkor legalább vagy magáért, illetve ez a kis közösséget tegye meg azt, ami tőle a legtöbb. Bizonyos szempontból jobb lenne, ha még fenyegetne a kiesés réme? Hát valamennyire mindenképpen jobb lenne, mert akkor lenne egy olyan, ami a fiúkat azon kívül csak, hogy mondjam, önbecsülésből lenne egy olyan Damoklesz kardja a fejük fölött, ami esetleg fönnáll, hogy kiesünk, picit őket ez motiválná jobban. Ugye a Siklósra célzott a vezetőedző, hogy őket már alulmúlni nagyon nehéz. Az első percekben nincs is baj a motivációval, Kozák perdítését védi Pallai, a túloldalon azonban egy okos úgynevezett közberúgás a csapatkapitány játékos edző Szitkó Róbert részéről, és ezzel a váratlan húzással meglepi a védőt és Pilkapust is, már is vezetnek a 4. percben a vendégek. 1 perc múlva egyenlítési lehetőség, Balog azonban kihagyja, illetve a kapufa hárít. A túloldalon pedig Pilnek kell közbeavatkozni a lovaslövésénél. Kolompár egyéni akció végén éppen csak, hogy mellé lövi a labdát. Újra jönnek a fehérmezesek, Pallai azonban hamar belemelegszik. Labdaszerzés, ez így nagy helyzet, Angyalos, mellé rúgja. Újra Angyalos, ez jó passz, Nagy István sem találja el azonban a ketrecet. Kozák veszít labdát, Nagy István, jön vissza a beadás, Pil, mit fogott. 17. perc, Kolompár Zsolt gondolt egy merészet, és alaposan beleszólt a mérkőzés alakulásába, hiszen egy remek szóló végén 2-re növelte a Mezeivél előnyét, nem igazán támadták, Pi jött csak ki elé őt fogadni, köszönte szépen Kolompár, és mellette beköszönt. Újabb hazai lehetőség, azonban keresztbe elszáll a labda, nincs gólja a hazaiaknak az első félidőben. Már az első szólód is gólt sejtetted, de aztán a második végén betaláltál. Igen, hál' Istennek betaláltam. Rúgnunk kell még egy gólt, és akkor lesz majd ez a meccs. Nektek a 3 pont most a cél? 3 pont a lényeg, azért jöttünk, reméljük sikerül. Ezekből a helyzetekből be lehetett volna rúgni egy párat? Hát egy 2-3-at már mi is szerezhettünk volna, volt pár helyzetünk. Hát ha egyet így bekaparunk valahogy, akkor még bármi lehet. Egy hajósi lövés volt az első félidő zárszava, és az ő lökete vezette be a második félidőt is. Támadásban a Fortuna. Ez egy óriási zicser. Hát rálép Kozák a labdára, ezt is elügyetlenkedték a hazaiak. 22. perc, Dancák tör előre, ismét egy kapufa. Ezúttal a Mezeivél támad, a dudás embertől alig látjuk, hogy jön a beadás, de azt igen, hogy nagy mellélő. Balog. Dancák! Hát, ez hihetetlen, újra a lécet döngetik. Kolompár, veszélyes, ha áll a labda, ezúttal is jó a csel, na mit csinál? Ad egy gólpaszt, Szitkó lövi a 3. gólt a találkozó 30. percében, és itt már érezni lehet, hogy eldől ez a mérkőzés. Kevés helyzetét jól hasznosítja a vendéggárda. Nem úgy a hazaiak. Itt egy jó befordulás, de hiába, Gauland lövését újra Pallai védi. Pallai, most túljutnak rajta. Na mit gondolnak, mi hárít? A kapufa. És nem utoljára, hiszen Kozák lövésénél is Pallai hathatós közreműködésével. A fekete-fehér léc a végállomás. Pallai még 2-szer bemutathatja, hogy jó formában volt ma, és kapott gól nélkül megúszta a találkozót.
Ma nagyon nem tudom hibáztatni a fiúkat, mert a helyzeteket kialakították. Az eddigi meccseken még a helyzetek se nagyon voltak, meg most legalább ott voltak, de hát egyszer csak bemegy. Most már egy pár fordulóta várunk erre, hát majd amikor már nem fog számítani, be fog menni. Ma jó taktika, vagy a saját magad által szerzett 2 gól segített jobban a csapaton? Én úgy érzem, hogy a taktikánk az bevált, mert azt beszéltük meg, hogy ne kapjunk itt gólt, mert eddig minden mérkőzésen, amikor itt kikaptunk, akkor mindig beleszaladtunk egy 5-ös, 6-osba vagy 7-esbe, de most megbeszéltük azt, hogy inkább a védekezésre próbálunk koncentrálni, és abból a kontrákból megpróbáljuk megnyerni a mérkőzést, és sikerült, teljesen mindegy, azt hiszem, hogy kirúgja a gólokat, itt a csapat a lényeg, és minél jobb helyezést el tudunk érni a bajnokságban. Futszálkapus életében azért ritka, hogy érintett lemarad a hálója. Igen, de hál' Istennek ebben a szezonban nekem ez már harmadszor is sikerült, és ez a játékos társaknak is nagyban köszönhető, hiszen remekül védekeztek. Ha olyan jól védekeztek volna, akkor nem lett volna ennyi dolgod? Hát végül is igen, de komolyabb dolog nem akadt, úgymond. A kapufával mit csinálsz, hogy ennyire veled van? Hát ez minden meccsen változó, van amikor jóba vagyunk, van amikor kevésbé. Most jóba voltunk.